hogyan kell lerombolni egy tökéletesen működő, óramű pontossággal üzemelő, 100%-os győztes koncepciót a Real Madridnál és a Bayern Münchennél. Két olyan csapatról beszélünk, amik az elmúlt években a csúcson volt. És mégis most azt látjuk, hogy úgy hullanak ki a Bajnokok Ligája elődöntőjéből, hogy nem érdemeltek volna továbbjutást. Vajon ez hogy van? Mi az oka annak például, hogy a Real Madrid, persze Modric sérülésén kívül, a Real Madrid az őszi, fergeteges űrfutballt követően képtelen arra, hogy akár csak arra a játékra emlékeztető teljesítményt nyújtson, pedig mindenük megvan, minden játékosuk. És hát az az igazság, hogy pusztán a James Rodriguez annyiba került, mint a Juventus egész kezdő csapata. És mégse képesek arra, hogy ezt a piaci, pénzbeli, nívóbeli fölényt, ezt érvényesítsék a futballpályán. Mi az oka ennek? Azt mondod, hogy mindenre megvan a Real Madridnak. Én azt mondom, hogy a legfontosabb dolog nincs meg, nincsenek védekező középpályásaik, vagy nem játszhatják őket. És azt mondom, hogy amikor a középpályán három olyan játékos van, akik inkább támadók, mint középpályások, tehát ha azt is, ha úgy mondjuk, hogy szinte hat csatára játszanak, hogyha azt veszük, hogy a Kroos is támadó szellemi játékos, a James az szinte csatár, és mellettük még valaki szerepel, mondjuk Isco, aki szintén az előrejátékban jeleskedik, miközben a védekező középpályásokat vagy eladták, vagy Kedira esetében sokszor nem játszhatják. Azt mondom, hogy a középpályájuk úgy olyan átjáróház, hogy így nem lehet bélyát nyerni. Vagy ha lehetett volna, mondjuk bejutottak volna, mert bejuthattak volna, és akkor mondjuk teljesen másról beszélünk, de ha egy ilyen csapat bélyát nyerhet, akkor azt mondom, hogy a futballnak a törvényszerűségei vannak a porba tiporva is, és akkor teljesen újra kell gondolni az egész sportágot, mert hogyha egy csapat hat csatára támad, és mindig nyer, az ott valami az életben nem így működnek a dolgok. Ott valami a harmóniából hiányzik, és az a kérdés inkább, hogy az Ancelotti hibája, vagy a Perez hibája? Szerintem csak ők tudják megmondani abból a szempontból, hogy Ancelottiról gyakorlatilag egy balhét se tudunk, amikor ő az elnökkel rosszba lett volna, valamit mondott volna az elnöknek, csúnyán néztek volna egymásra. Róla lehetett tudni, hogy Perez el tudja fogadtatni azt a játékos politikát, amire nem biztos, hogy a klubnak szüksége van. Óriási tragédia egyébként szerintem nem történt. Tehát most az, hogy ez a Real Madrid védje meg a BL címét, miért védje meg? Senki nem tudta megvédeni. Annyira picik a különbségek, hogy gyakorlatilag egy meccse múlhat, hogy valakinek fű, de szar szezonja volt, 8-ba elbuktak, vagy megnyeri a BL. Tehát hogy nyert BL tavaly a Real? Egy percen múlt. Egy percen. Tehát az volt a tökéletes gépezet, hogy egy percen múlt, hogy egy védő be tudott fejelni egy szögletet. Tehát ahhoz képest nem egy... Én inkább az őszi volt a tökéletes gépezet, úgy érzem. Hogy ennek a szezonnak az ősze, addig, amíg meg nem sérült Modric, mert ott még megvolt az egyensúly. A középpályán volt két védekezni tudó ember, a Kroos és a Modric. A Modric kiválásával... Bocsánat, Kroos nem tud védekezni gyakorlatilag egyáltalán. Ez a Bayern Münchenben is kiderült, most is végig, ha valaki megnézi a statisztikát, hogy hány szerelési kísérlet. Akkor arról van szó, hogy a Real Madrid egész középpályáján nincs egyetlen egy játékos, aki védekezni tudna? Erről van szó, most nincs. Na jó, de akkor viszont az Ancelottit tényleg ki kell csapni, mert hogyha ilyen szinten nem ért a futballhoz, hogy mi itt Budapesten egy tévéstúdióban megfejtjük, hogy nincs védekezni tudó játékosa, és ő képes így felküldeni egy BL elődöntőben egy csapatot. Na de én ezt mondom, hogy senki nem kommunikálja a Madridnál, hogy a Perez beleszólna a dolgokba, sőt, mindenki tagadja. De el tudjuk azt képzelni, hogy egy olasz edző, aki 50 éven át az olasz futballban élt, az úgy külfele egy csapatot a pályára, hogy nincsenek labdaszerző középpályások? El lehet ezt képzelni, hogyha nem parancsra megy, hogy arra megy, hogy az új vételt, a VB gól királyt kell játszatni, akkor is, hogyha nincs hely a csatársorban. De ez ugyanúgy igaz Bale-re is. Bale is egészen addig, amíg Angliába játszott, addig védekezett, aztán ahogy átkerült Spanyolországban, már nem nagyon szeretett védekezni, és annak ellenére játszatni kellett szerencsétlent, hogy egyértelmű volt, hogy kínlódik a nyáron. Egyik ügy a másik után, Ronaldo csúnyán néz rá, akkor kimarad az ittszer, elbotlik, akkor megsérül, újra tegyük vissza, tehát hogy sokszor szinte nem lett volna szabad játszatni, de játszatni kell őt is, meg Rodriguez-t is. Rodriguez 0-0-val zárt a Juventus elleni BL elődöntőn szerelési kísérlet, 0-0. Tehát nem az, hogy nem tudott szerelni, hanem eszébe se jutott. Most nyilván túlzok. Kroos 8-3 és 9-6 volt Isco, aki a vonal mellett játszott, és ő mondjuk a
szélsővédők ellen ott mondjuk könnyebb a vonal mellett egy pár harcot megnyerni. Tehát ez egy nagy változás volt. Összességében, hogyha már ilyen azt nézzük, hogy mik általában a futballal kapcsolatos toposzok vagy dogmák, az a védj egy jó kapust, kapus mizérje van évek óta most már, Mourinho óta a Real Madridnál. Jó, de most nagyon nagyokat védett, most nagyokat védett, ez hiány, most nem múlt rajta. Soha nem fogjuk tudni szerintem azt mondani, hogy ez volt az, a piros vagy a hatos. Tehát, hogy azon ment a Real szezonja. Nagyon sok olyan dolog van, amiből összeáll a nyilván sérülések náluk is, kulcsposztokon Benzema, nincs egy, ez megint föl lett ennek kérdést, és ez mondjuk nem az Ancelotti hibája, valószínűleg nem is a Perezé, nagyon sok edző hibája, hogy mi az, hogy a Real Madridnak egy centere van, egy középcsatár, az hogy lehet? Tehát ott van a Hernández. Akit a United kispadjára lehoztak, és egy egészen más típusú, az utolsó Inzaghi a futballnak, aki gyakorlatilag 16-oson belül valami lepattanókat be tud rúgni, de ő nem egy középcsatár, kezdve azzal, hogy 170 centi. Jó, de hát, hogyha van mellette tulajdonképpen 4-5 csatár egyszerre a pályán, úgymond, ha nem is csatár szerepkörben, akkor azért annyira nem fontos, hogy hát igen, tökéletes center legyen. Ha nem volt egy világra szóló Bale felismerés Allegritől, hogyha ugyanezek az emberek, tehát ha Ronaldo, meg Bale, meg mondhatunk neveket, ha betesszük őket a 16-oson belülre háttal a kapunak, akkor veszítettek 70 millió eurót az értékükből. Mert onnantól egy középszerű játékos lesz belőle, akinek vagy szerencséje van, vagy nem. Tehát, hogyha olyan környezetbe kerülnek, ahol az ő alapvető képességeik nem tudnak érvényesülni, akkor teljesen fölöslegesen vannak a pályán ebből a szempontból. Én most kint voltam Madridban az elődöntőn, és elmondom, hogy mi az én benyomásom. Én úgy éreztem, amikor kint voltam a Bernabeu-ban, hogy az nem is egy futballstadion, az inkább olyan, mint egy színház. A nézők sem úgy viselkednek, mint a szurkolók, egyáltalán nem buzdítanak például, és nem arról szól a szurkolás, mint mondjuk Olaszországban, hogy a nézők, a szurkolók mindent a csapatért. Hanem itt megfordul ez, és úgy néz ki, hogy a csapat, a játékosok mindent a szurkolókért. A szurkolók, azok nem is szurkolóként működnek, inkább mint színházlátogató közönség. Egy finnyás közönség, amelyik elvárja, hogy őt hétről hétre szórakoztassák. És ők szórakozni akarnak, és ha valami szépet látnak, akkor tapsolnak. És hogyha valami nem tetszik nekük, akkor előkerülnek a fehér zsebkendők is. Jelzik, hogy nem tetszik nekik az előadás. És ugyanez én pontosan ebben látom az okát annak, hogy minden koncepciót 2-3 évenként szét kell verni Madridban. Megnyerik a Bajnokok Ligáját, van egy tökéletes csapatuk, tökéletesen működő csapatuk, lehet, hogy egy percen múlt. De hát a BL döntőben veszíteni is hatalmas dicsőség, nemhogy nyerni. Megnyerték a BL döntőt, és el kellett küldeniük a Di Mariát, át kellett alakítaniuk a játékukat, a helyére egy James Rodriguez kellett hozni, egy teljesen más típusú játékost, és föl kellett rúgni egy tökéletesen működő koncepciót. Miért? Mert jön az új idény, jön az új szezon, és ezt nem úgy értjük, hogy futballszezon, hanem mint egy színházi szezon. Jön az új színházi szezon, és új sztárok kellenek. Divat szezon, ez igaz. És időről időre ki kell rúgni az edzőt is, mert új rendező kell. Nehogy merre meglepődjünk, hát 60 éve ez van. Ez a Real Madrid, és marhára hiányozna nem lenne, de hogy ez a klubmodell. De ez nem igazából kell, nem klub. Mindenki úgy működne, mint a Bari, vagy mint a Bayern München, az is marha unalmas. Ők valójában nem győzni akarnak. Igen, ők valójában szórakozni és szórakoztatni az akarnak. Baj. És érdekes, hogy így a legsikeresebb. Valószínűleg nekik az is elég, hogy négy között vannak minden évben a BL-ben, és néha megnyerik. Így a legeredményesebbek. Ez tényleg klubmodell, viszont az, hogy minden évben meg kell venni a legnagyobb sztárt és a legdrágábban, az olyankor üt vissza, amikor mondjuk Béla a legnagyobb sztár a piacon, és őt kell megvenni sokkal nagyobb értéken, mint amennyi valójában, mert többszörösét fizették érte, mint amennyit ér, de azért, csak azért, hogy megint megvegyék a legdrágábbat és a legmenőbbet. Igen, és most az elődöntőben eldőlt, hogy ez így ilyenkor visszaüt, de érdekli őket? De teljesen nyilvánvaló, hogy egy Gareth Bale nem ér 97 milliót. Teljesen nyilvánvaló, hogy egy Rodriguez nem ér 80 milliót, és egy Ronaldo sem ér 93-at, pedig közülük nyilván ő a legértékesebb. Hát mondjuk szerintem ezek azért lehetne vitatkozni, hogy ki melyik mennyit ér, és mondjuk adott esetben, amikor majd eladják Bale-t, akkor kinek, és akkor összességében hova jövünk ki, amellett, hogy egy óriási pénzügyi lufi van a labdarúgás körül, mindig is volt, csak most már egyre nagyobb. Főleg a Real Madrid körül. Hát meg főleg az, hogy azt a klubot folyamatosan
Valencia szurkolóknak, meg Barcelona szurkolóknak a pénzéből, kvázi állami pénzből konszolidálják a brutális adósságaikból újra, meg újra, meg újra. Kvázi a Real Madrid nem is egy klub, ő nem is egy futballklub. Ő igazából a spanyol nemzetnek a kincse, és a spanyol nemzet így is tekint rá. Csak hát milyen lehet ott más kluboknak a szurkolóinak lenni? Szerintem elég könnyű, főleg Spanyolországban, ahol ilyen nagyon erősen jelen vannak ezek a hiperlokális dolgok, de egy kicsit igazságot tegyünk, miért a Barcelona meg ugyanez, csak nem spanyolba, hanem katalánba. Na mindegy, ha visszatérünk az alapkérdésre, és itt ez közben felmerült, hogy azért változik szerintem a Real Madrid is. Tehát az, hogy Di Mariát eladták, a leginkább, ami megváltozott a tavaly óta a Realhoz, az az egyensúly. És pont Di Maria volt az a láncem, akit lehetett így is használni, meg lehetett úgy is használni, de egyensúlyba lehetett vele tenni a dolgokat, főleg ott volt mellette Modric a középpályán. Adott esetben Kedira, ha kellett. Most ilyen nem volt, egyrészt mert mindenki, akit nem adtak el, az meg sérült volt, de Di Mariát azért egy angol rekordért szinte el lehetett adni. Tehát az át kellett volna gondolni, hogy mit fogunk csinálni aztán, de vannak olyan helyzetek, amire a klub nem mondhatja azt, hogy nem. Egyébként pedig nincsenek éveken keresztül fenntartható nyerő koncepciók, mert egy idő után úgyis kiismerik, és egy idő után a szurkolóknak is unalmas lesz. Az, hogy ezeket már láttuk, ilyenek a szurkolók, meg ilyen a foci, 3 évenként nagyjából minden klubnak meg kell újulni, és általában meg is újul. Szerintem meg a Manchester Unitednak, meg az Arsenalnak pont abban van az ereje, hogy nem kell megújulni 3 évente. Nem muszáj megújulni, hanem 30 éves koncepciók is léteznek, és 30 éven keresztül is lehet egyetlen szellemben sikeresen működtetni egy klubot, és az állandóság az igenis tud erő lenni, legalább annyira, mint a 3 évenként megújuló koncepcióknak az új energiája. Hát mondjuk az Arsenal szerintem most nagyjából a legunalmasabb klub a világon. Én nagyon szeretem. A Manchester az mindig megújult, de az Arsenalra az nem mondanám. Igen, az már szerintem Fergusonnak a nagysága. Ő megújult, mindig. Örökké variált, hogy hogyan játszatja a csapatot céljátékkal, vagy telepakolja a középpályát, a formációkat, és abszolút nem fért akár évről évre megváltoztatni. Nem félt elismerni a saját kudarcait, megvette Veront, látta, hogy nem működik a gyerek, kitesszük a padra simán. Tehát, hogy ott ő volt erre képes, és az Arsenal meg nagyon sokat változott szerintem az évek során, amikor ők voltak a legyőzhetetlen Arsenal, akkor még egy bal hátvédért is olyan pénzeket adtak, amit most nem adnak egy csatárért sem, most túlzásra, de hogy azért az Arsenal adt akkor költött pénzeket. A Bayernnél szintén szétvertek egy tökéletesen működő koncepciót. Miért? Mert a Rummenigge-nek vásárolnia kellett. Konzumhisztéria, semmi más. Elérhető volt, megvásárolható volt a futballmessiás Guardiola. Azt meg kellett venni. Meg kellett venni, mert a piacon ott van, most elvehetem akciósan, és vásárolni kellett. Tehát, hogy ez egyfajta ilyen fogyasztói... Mondjuk azért erős, tehát meg kell magyarázni. Fogyasztói attitűd. Könyörgöm, ott volt nekik a Henkes, a tökéletes edző. Aki triplázott, megmondta, hogy triplázott, igen, azért mondta meg, hogy azért mondta meg, hogy visszavonul, mert a Rummenigge megmondta neki, hogy jövőre jön a Guardiola. Jobb, hogyha úgy jelentjük ezt be, hogy te bejelented, hogy te jövőre visszavonulsz, én meg utána elmondom, hogy akkor jön a helyedre a Guardiola. Úgy nem lesz megalázó, úgy jó lesz. Így hangzott el. És az az igazság, hogy miután meg már megvolt a tripla, a tökéletes játékkal azért feltételezzük. Miután a tökéletes játékkal megvolt a tripla, már nem lehetett azt mondani, hogy Guardiola ne jöjjön, mert már alá volt írva a szerződése, és szét kellett verni a tökéletes csapatot és a tökéletes koncepciót, és azóta nem sikerült megismételni azokat a sikereket. Előzetesen jó döntésnek tűnt, hogy elhozzák, akkor még nem tudhatták, hogy lesz triplázás. Lehet, hogy épp ez motiválta a helyenkezt, hogy úgy vonuljon vissza, hogy itt van nektek Guardiola, úgyse tudja ezt überelni. Tehát ez egy elég nagy rossz indulatra épül, szerintem. Ez egy feltételezés. Bayernnel kapcsolat, meg Rummenigge-vel kapcsolat, készen állok feltételezni bármit. Lehet azt is, de igazából, amikor Heinkes elvesztette a hazai pályán a BL döntőt, akkor el akart menni. És győzködték nagyon sokáig, hogy maradjon. És porba le volt hülyézve, elcserélte a meccset, leoszta Müllert, beoszta Ross van Beutent, mennyire ostoba ez az ember, menjen a ez volt, és ő ment is volna magától, győzködték, hogy maradjon ott. Tehát már csak ezért sem lehet teljesen igaz, hogy mert nekik annyira kellett a Guardiola, és aztán volt egy... Azért győzködték, hogy maradjon ott arra az évre, amíg a Guardiolát megszerzik a helyére. Volt egy Audi kupa, egy nyári felkészülési meccs, ha erre emlékszünk, volt egy Barcelona Bayern München mérkőzés, és akkor merült fel először. Nyilván ezt is csak vagy elhisszük a klubvezetőknek, vagy nem, de szerintem ez ügyben nem hazudik se Hönes se Guardiola,
akkor beszélgettek fönt a páholyban, már meccsek után, és rácsodálkoztak, hogy igazából milyen közel áll egymáshoz a két ember gondolkodása, meg a két klub modell, és ha belegondolunk, Guardiolától nem nagyon állnak messze ezek az őrült tudós vagy zseni határát soroló német precizitásra való elvek. Ők ott egymásra találtak, és szerintem egy klubnak azért nem kell magyarázkodni, hogy ők most leigazolták Guardiolát, ez nem egy szégyen, amit így meg kell védeni. Az eredmények sem szégyen, tehát most mindenki azt mondja, hogy két év alatt nem nyert egyszer se BL, de ott volt mind a kétszer az elődöntőben, a bajnokságot abszolút simán behúzták, voltak ilyen 7-8-10 gólos győzelmek, tehát meg a játék is olyan volt, és hogyha nem sérül meg Robben, nem sérül meg Ribéry, máshogy Javi Martínez is sokáig, tehát azért én nem mondanám, hogy akkora nagy kudarc volt Guardiola Münchenben, csak átvett egy triplázó csapatot most. Jó, csak nem látjuk azt az erőt, amit a Henkesnél láttunk. Tehát a triplázó erőt. Összeállt egy koncepció, és szét kellett verni a Guardiola kedvéért. Mert Guardiola egy adottság. De amikor az edző az adottság, és a klub igazodik ehhez, és nem fordítva, az azért figyelemre méltó legalábbis. De ő például egy Guardiola után romokban álló Barszát vert ki az elődöntőben simán. Tehát azért neki sem nem volt annyira nehéz dolga szerintem, mint most ez ellen a Barca ellen a Guardiolának. Igen, kicsit megfordult a helyzet. Szerintem a tavalyi szezon bizonyos szempontból, még ott a német kupa sikerült is, a Bundesliga mellett, az egy nagyobb kudarc volt, és Guardiola is azt mondta utána, és azóta se változtatott ezen, hogy az volt élete legnagyobb kudarca, amit ő elrontott, rosszul mért fel helyzeteket, nagyon kikaptak a Realtól, ugye oda-vissza. És azt kevésbé lehetett megmagyarázni, mint ezt a mostanit, meg azért eltelt azóta egy pár év, ami nekünk csak, hát nézzük a meccset, jaj, de jó volt, nem, ezek a játékosok ennyivel idősebbek lettek tarabra, mindenki, aki abba a csapatba játszott, és ez nyilván nem mindenkinek, Müllernek lehet, hogy előny, és Schweinsteigernek nem biztos. Szóval azért ezt is hozzá kell venni, hogy nem fenntarthatók ezek a, nincs győztes formula. Az, hogy aztán megsérült mindenki, mintha inkább a játékos politikát meg lehet kérdezni, hogy mennyit fizetett a Bayern Martin ezért, és ahhoz képest mit csinált a pályán. De ő is, nem tudom, többet sérült, mint nem. Götzéről sose derült ki, hogy igazából kihozta a klubhoz. A hivatalos álláspont az, hogy nem Guardiola egyébként, hanem amikor ő jött, akkor már Götze alá volt írva, ami szintén nem csinált semmit, mióta a Bayernben van gyakorlatilag. Szerintem a Guardiolának a személyiségével is lehet valami különös dolog, mert ugye Barcelonában is voltak ilyen személyi konfliktusai mondjuk Ibrával. Mondjuk Ibrának általában mindenkivel van, de hogy most is ugye, hogy a Thomas Müller ellene fordult a barcelonai meccs után, aztán az orvosi stáb, amelyet egy az egyben tulajdonképpen elkergetett a klubtól, és amely sok éven át a Bayern sikerek egyik kovácsa volt, mert tényleg egy olyan profi orvosi csapat volt. Tehát, hogy egy kicsit olyan összeférhetetlen fickónak tűnik, miközben kifelé más látunk, de az, hogy a Müller megkérdezi tőle, hogy mi a szart játszunk, vagy miért játszunk ezt a szart így tovább, azok azért jeleznek valamit, és szerintem ezért fog elmenni, nem a kvázi eredménytelenség miatt, hanem azért, mert a Thomas Müllereknek nem biztos, hogy szükség van erre a játékos, vagy erre a játék stílusra, erre a hozzáállásra, meg ehhez az egész taktikára. De az a játék, ami történelmileg, kulturálisan be van ágyazva Katalóniába és a Barcelonához, az így szolgaian, felülről vezérelve átültethető egy másik klubba. Hát ez a szolgai, ez csak egy olvasata a dolognak. Miért minősíti azt, hogy egy adott helyen, adott környezetben működő dolgot már mindenki másol a fociba. De alkalmaz. Nem biztos, hogy ez a legjobb, de mondjuk szolgainak nem nevezik. De nem érzem azt, hogy ez a német futballkultúrára alkalmazva lenne. Az Allegri esetében azt érzékelem, hogy az Allegrinek a sajátosan olasz tikitakája, az sajátosan olasz környezetbe, olasz kondíciók közé van ágyazva, abba beemelve, igazítva azokhoz a körülményekhez. A Guardiolán meg azt érzem, hogy ő egyszerűen erőből, mint egy zsarnok, keresztül üti azt a koncepciót, és semmiben nem igazítja az adott körülményekhez, amiben ő hisz. Na és a tavalyi világbajnok német válogatott, az a hagyományos német futballkultúra alapján nyert világbajnokságot? Nem, az is teljesen. A Löw az olyan volt tulajdonképpen, mint egy kicsit a Guardiola, ha azt vesszük, és lehet, hogy a Bayernnél ezt a vonalat akarták követni, mert ott is teljesen kicserélték a hagyományos német értékeket egy olyanra, amely sikere vezetett. A Bayernnél is, mint a Realnál, rúgdostak ki edzőt, nem egyet, mert nem tetszett nekik, ahogy nyertek. Nyertek, csak nem elég jól, akkor rúgjuk ki az edzőt.
amikor Klinsmann, ő volt az utolsó edző, ő mondjuk pont a Barszára Kottától ugye 4 gólt kapott, nem hogy Klinsmann-t kirúgták, de mondjuk a keret felét elég gyorsan kirúgták. Guardiola most már második évben bukik, kvázi, vagy ha akarjuk, és azért nem történik semmi, nem küldenek el játékosokat, nem téma igazából az ő menesztése, ami szerintem nagyon sok mindent elmond az ő munkájáról, meg a játékosokhoz való viszonyáról. Biztos, hogy vannak, akik nem kedvelik, mondjuk Müller, de ha a játékosok nagyon utálnak, és azt mondják, hogy ez a Kókler erőltet itt velünk a tikitakát, mi meg nem akarjuk főni, akkor kirúgnák. De nem rúgják ki. Mi lesz a sorsa Guardiolának, és mi lesz a sorsa Ancelottinak? Maradnak? Szerintem mind a kettő menni fog, de én azt mondanám, hogy a klubok helyben lennek, mind a kettőt hagynám. Igen, szerintem Ancelotti nem fog maradni, mert a Reálnak, a Reál egy bajnokságot nyert, mióta ott van Ronaldo neve. A Reálnak kéne bajnokság, Ancelotti még nem egy bajnokság nyerő edző, ez az egyik oka, meg kell valami felelős találni, szerintem ő nem fog maradni, és hát Guardiola önmagáról elmondta többször, hogy ő marad, de ezt nem erősítette meg egyébként senki. Ettől függetlenül szerintem ő ki fogja, még egy év van hátra a szerződésből, szerintem azt ki fogja tölteni. Úgy néz ki, hogy azért Ancelottinak se sikerülhet minden. Ugye a spanyol bajnoki cím úgy néz ki, hogy nem lesz meg neki. Minden esetre az Ancelotti, az azt érzem, hogy ő most már a klubfutballban talán ez az egyetlen olyan trófea, amit még nem szerzett meg, és talán ez az egyetlen, amiért még érdemes lenne küzdenie.